Jack. Tanárnő, Bulár húzigálja a hajamat. Így már nem tud zaklatni, kicsikém. Gladys! And don't try to hülyére venni engem, érted? Jó napot, én vagyok az új történelemtanár, mert sikerült megszereznem a diplomámat. Elnézést, de... Nyugodtan leülhetsz. Kitaláltok egy feladatot, megcsináljátok, kijavítjátok, önállóan és csendben. Kezdjétek. Nem valami erős cucc, átvágtak vele. Várja ki a végig. Ha nem buktam volna meg tavaly, akkor kimaradtam volna ebből. Van lét! Jack, ugorj fel a fára! Csúszom, mint egy vízcső. Csúszom. Muszáj elérnem a talajt. Sima víz plusz szénsavas víz. Egyenlő picit szénsavas víz. Kicsit csípja a szememet, tanár úr! Így majd nem puskáztok. Nagy tudásúak. Április 3-ától a mozikban. Mégse volt gyenge a cucc.